Merci Bertrand. Köszönöm, Bonsoir Bertrand. tout le monde. Mindenkinek szép estét Alors kívánok. je sais pas, Jean-Marie, si à Douai tous les gens sont doux, hein? Douai? C'est pour ça, non? C'est dans Most le csak nord, non? viccelődik a Je crois, Douai, Jean-Marie-val, c'est ça. Ouais, c'est lefordíthatatlan. ça. Donc normalement ils sont doux, hein? Doux, hein? Enfin bref, c'était une mauvaise blague. J'ai essayé de faire une Ez blague, csak ça n'a pas rossz bien vicc marché. volt. Mais c'est pas grave. Nem jött be az a C'était pour vicc, vous détendre un de peu. nem baj, ez csak azért Ça van, va, hogy vous avez passé une bonne journée? megnyugodjatok. Jó Ouais, napotok c'était volt? cool. Bon, moi aussi une bonne journée. Nekem is jó napom Moi volt. aussi, c'était une bonne journée. Quand je prêche, je suis toujours stressé, moi. Hein. Mindig J'ai stresszelek pas, az igehirdetések előtt. la facilité de Claude qui est là, Nem ou de tudok olyan Bertrand, könnyedén ou son- beszélni, mint a Moi, Claude c'est vagy a toute la journée, Bertrand. enfin, même avant déjà, Én où egész nap, ça me sőt travaille, où je már suis pas bien, où már je előzőleg is réfléchis, az où je üzenet prie, így où... dolgozik bennem, így Mike, je gondolkodok, vois, il imádkozom. tourne la tête comme ça. Toi, t'es pareil, je te vois marcher souvent comme ça, en train de... Van más is ezzel Je így. suis là et je suis très heureux d'être avec vous ce De soir. minden esetre itt vagyok, és nagyon Vraiment. örülök, hogy Est-ce que veletek vous avez lehetek tout ma ce qu'il faut? este. C'est bon pour vous? Rendben Ouais, vagytok? vous êtes bien? Megvan Parce que mindenetek? souvent on se dit, mais si je n'ai pas quelque chose, je sais pas, Néha ma az bouteille ember d'eau azt par szokta- exemple, moi je suis pas vraiment bien. Van, aki úgy gondolja, hogy hát Alors pour nincs itt d'autres, ils peuvent se dire, mais si a je n'ai vizem, pas akkor nem un érzem bon jól compte en magam. banque, je ne vais pas tellement bien. Vagy ha valaki Bon, meg c'est azt mondja, hogy quand même sympa d'avoir hát un hogyha bon nincs compte egy en jó banque, hein, je dis pas pénzzel qu'il faut pas feltöltött l'avoir, bankszámlám, akkor Il y nem en a qui se érzem jól disent, magam. si j'ai pas, Nyilván si j'ai mindenki örül, pas hogyha, ma femme ou hogyha mon a mari, eh bankszámláján ben, sok pénz van. il me manque cet amour-là, il me manque cette fusion. Van, aki meg úgy érzi, hogy Là, ha peut-être nincs qu'ils mellettem disent a aussi, férjem vagy a feleségem, mais akkor si j'ai annyira pas mon hiányzik. portable, du coup, j'ai du mal à communiquer avec les autres. Más meg Alors, úgy érzi, je ne hogy ha sais pas nincs quel est meg votre nincs ott état à a vous, mobiltelefonja, Mais akkor Paul, dans la lettre de Corinthe, nem va teljes a dire dolog. quelque chose de très intéressant et qui est És Pál apostol venu valami sur mon nagyon cœur ces érdekeset derniers temps, et notamment c'est ce mond, que je vais vous parler ce soir. és Il va dire, azon a szívemben, hogy erről non pas beszéljek si je n'ai veletek. pas, si je n'ai pas mon portable, alors Nem azt mondta, hogy ha ça nincs va être nálam a compliqué, ou si j'ai mobiltelefonom, pas akkor nem beaucoup érzem jól d'argent, ça va être magam. compliqué. Vagy hogyha Il va nincs dire, sok mais si je n'ai pénzem, pas akkor nem l'amour, érzem jól magam, hanem ő azt mondta, alors hogy ha szeretet nincs je n'ai rien. bennem, akkor nincs semmi. si je n'ai pas l'amour, Hogyha nincs alors je n'ai rien. bennem Alors szeretet, pourtant Paul akkor va nincs semmi. exhorter, va enseigner És ezzel dans l'église de kapcsolatban Corinthe, buzdította a il va les korintusiakat. rencontrer et il va à un moment donné dans 1 Corinthiens 13, Az 1 Korintus il va dire ces 13-ban paroles-là. írta le Quand je ezeket a parlerai szavakat. les langues des hommes et des anges, Ha si je n'ai embereknek pas, vagy alors c'est marqué angyaloknak nyelvén la szólok charité is, sur la version là, a la franciában egy charité, másik mais moi szó j'aime bien szerepel dire a l'amour. szeretetre, ott D'accord, az on va dire irgalmasság l'amour szó plutôt. szerepel, de mi úgy fogjuk Mais c'est vrai mondani, que hogy j'ai gardé szeretet. cette version parce que je savais que c'est celle-là qui allait être projetée pour Most chacun így d'entre vous. vetítettük ki, hogy ha nincs bennem Quand je irgalmasság, de én mindig parlerai a la langue szeretet szót fogom des itt hommes et des használni. anges, si je n'ai Tehát pas ha embereknek l'amour, vagy angyaloknak je suis nyelvén szólok un és airain szeretet qui pedig résonne, nincsen én ou bennem, une cymbale qui olyanná retentit. lettem, mint a zengő Et quand ért, j'aurai le don de vagy pengő prophétie, címbalom, la és ha a science de tous les jövendőt tudok is mystères et mondani, toute la és connaissance, minden titkot quand és j'aurai minden même tudományt ismerek toute la is, foi jusqu'à és ha egész transporter hitem van des is, montagnes, ugyannyira, hogy hegyeket si je mozdítatok n'ai ki pas l'amour, helyükről, szeretet pedig rien. nincsen én bennem, et quand semmi je vagyok. distribuerai tous És mes ha biens vagyonomat pour la mind nourriture des felétetem pauvres, is, vagyis quand je livrerai szétosztom même is, mon corps pour és a être testemet brûlé, tűzre adom is, si je n'ai pas l'amour, szeretet pedig cela nincsen én ne bennem, me sert de rien. semmi hasznom abból. C'est balèze quand même, hein, comme parole. Erős, Je sais erős qu'on ez a connaît kijelentés. tous bien ce passage, en tout Nyilván cas pour mindannyian tous jól ceux qui ont une ismerjük ezt az Bible, qui la igerészt. lisent. On sait que c'est des Azok, akiknek passages van qu'on Bibliája, lit és akik régulièrement et qu'on olvassák. entend souvent. Ugye, Et, azok et már j'aimerais tout d'abord ismerik rester ezt a sur cette igerészt. première partie, parce qu'il y a la deuxième Először partie erről az après, első részről de 1 szeretnék Corinthiens beszélni, 13 au verset aztán majd 4. a Mais dans cette negyedik première partie, verstől a második lorsque nous részt is lisons, kifejtem. nous savons que Paul Amikor ezt parle olvassuk, à akkor des tudjuk, hogy chrétiens. Pál keresztényeknek Paul írta parle à ezt. des gens qui ont la foi. Olyan Paul embereknek, parle à akik des gens hisznek, qui, hívő qui embereknek, cherchent Dieu, qui akik keresik aiment Dieu. Istent, és szeretik Istent. Paul est en train de les exhorter eux. És D'ailleurs, őket même le buzdítja chapitre Pál juste un petit peu apostol. avant, il est dit, A korábbi vous êtes fejezetben le corps de Christ. arról beszélt Pál, hogy Ça veut ti dire que quelque vagytok part, Krisztus toutes ces teste. personnes à qui s'adressait Tehát Paul ezek az emberek, akikhez Pál étaient des apostol personnes comme peut-être beszélt, l'un d'entre nous, ugyanolyanok voltak, Qui aime mint Dieu, egy közülünk, akik qui sert Dieu, szeretjük qui vient à Istent, l'église, akik qui járnak a gyülekezetben, la foi, szolgálják Istent, qui a peut-être le don de hisznek, prophétie, lehet, hogy qui a profétai distribué ajándék is beaucoup de ses biens à la működik az FPSF, életükben. parce qu'ils en ont besoin. Lehet, hogy Si vous sokat voulez faire un don, adakoztak. n'hésitez pas, Például az voilà, y a AFP, pas de problème. AFP ÖSF. Amen, Bertrand il dit Amen, allez-y, vous pouvez y aller. Ugye Bertrand vezeti nálunk ezt a szeretett szolgálatot. D'ailleurs, Dieu lui-même, quelque part dans ses qualités Istent. spirituelles qui sont nommées là, si je parlerais la langue des olyan hommes, alors voilà, mais szellemi des anges, értékekről c'est beszél, tout un hogy mystère mondjuk et c'est ce qui valaki nous vient de Dieu. angyalok Si nyelvén j'ai le don beszél, de hát ezek prophétie, c'est ce Istentől qui nous vient de vannak. Dieu, on ne peut pas Nyilván prophétiser a comme ça profétai sans que ajándék ce soit is conduit par Istentől Dieu, ou jön, alors bien sûr, anélkül nem lehet on est un faux profétálni, prophète.
ha csak nem hamis Si j'ai même proféta toute la valaki, connaissance, et Vagy Dieu ha donne egész- aussi cette possibilité, cette capacité d'avoir toute la teljes connaissance. ismeretem is van, ugye Si ez j'ai la is foi, csak is la foi ne Istentől vient pas kaphatunk comme ilyet. ça, je l'ai sorti de ma propre poche à moi-même. Non, la Nyilván foi me vient de ce a que hitet j'entends. sem Et ce que j'entends vient de la magamból parole de Dieu, donc ce izzadtam que ki, Dieu a hanem dit. ez Donc is la Isten foi ajándéka. vient aussi de Dieu. Donc nous voyons tout ce D'accord, qui est marqué dans ce texte-là, ce sont des, quelque mindaz, part, ami qualités spirituelles que szerepel, même ezek, Dieu ezek, donne. ezek a szellemi Dieu értékek, offre à son ezek Istentől peuple vannak, pour amiket exhorter son peuple, az ő pour népének encourager son peuple ad, et pour és permettre que chacun bátorítja, d'entre nous buzdítja a puissions népét, avancer jour après jour hogy dans cette foi et napról dans napra cet amour pour ebben Dieu. a szeretetben, Mais- ebben a hitben járjunk. Paul là va mettre le doigt sur quelque chose, il va Pál dire azonban ok, on a rámutat beau itt tout avoir, tout ça, valamire, hogy oké, lehet, Et hogy notamment mindezzel chacun d'entre rendelkezem, mais si nous n'avons De- pas l'amour, ha nincs bennünk nous szeretet, n'avons rien. akkor nincs semmink. Est-ce qu'on peut juste réfléchir à ça 30 secondes? Erről gondolkodjunk Chacun egy d'entre fél percig, mindenki egyénileg. Alors peut-être vous êtes quelqu'un, ça fait 40 ans que vous êtes chrétien, Lehet, hogy te már vous avez 40 une éve foi solide. keresztény vagy, erős a hited. Peut-être que lorsque pour plusieurs d'entre nous, Lehet, vous hogy avez amikor prié pour des personnes et les personnes ont été lehet, hogy guéries. vagyunk így néhányan, merveilleux. imádkoztunk már betegekért, és Peut-être meggyógyultak que pour betegek az plusieurs imánkra. d'entre nous, Ez vous avez eu des fois csodálatos. des paroles pour Lehet, des hogy van, personnes aki qui les ont közöttünk encouragés, fortifiés. kapott profétai Mais Dieu kijelentést, est en és train ezzel de nous dire à erősített nous, au travers de másokat. la bouche de Paul et de ce De Pál apostolon passage-là. keresztül azt mondja itt Isten, Ok, tu as vécu tout ça, c'est rendben, génial, ez c'est extraordinaire. fantasztikus, és tout ça rendkívüli, nous vient hogy de mindezeket Mais megélted, si toi, tu n'as pas l'amour, de hogyha szeretet Alors, nincs benned, tu akkor, n'as rien. akkor semmit nincs. Tu n'as rien. Mais je me Jamais suis posé nincs. quand même la question. Én magamnak me is suis dit, mais föltettem au a fait, kérdést, hogy Paul na de hát Pál, nous parle de quel amour en fin de compte? vagy Pál itt milyen szeretetről beszél? À votre avis, Paul Ti nous parle de quel véleményetek amour? Alors szerint j'ai regardé un peu la définition. mi az a szeretet, de amiről itt l'amour. beszél? Én megnéztem a Et szeretet d'ailleurs, je voudrais aussi vous definícióját poser la question, je veux dire, mais en szótárban. fin de compte, c'est quoi l'amour? Én is elgondolkodtam azon, Et hogy d'ailleurs, où est-ce mi qu'on is az a trouve aussi l'amour? szeretet, vagy hol Donc, találjuk entre- a szeretetet. Paul nous parle de quel amour? Milyen C'est quoi szeretetről l'amour? beszél itt Et Pál? où est-ce qu'on trouve Mi a l'amour en fin szeretet, de és compte? hol találjuk ezt a Alors, szeretetet? Ezeken gondolkodtam el. je suis allé chercher le dictionnaire Larousse, tout simplement. A Larousse Et j'ai szótát pris la définition felütöttem, és de l'amour. megnéztem a J'étais szeretet vachement étonné quand même. Hein. definícióját, és ez Parce engem que la nagyon meglepett. définition de l'amour dans le Larousse, Mert a Larousse alors ezt a il y a definíciót 4 adja points a que j'ai gardés, il y en avait szeretetre. d'autres, mais les autres, je ne Sok trouvais pas ça pontot sorol forcément fel, de én csak 4 pertinent. pontot jegyeztem Mais meg. le premier point, c'est Ami ide illik. mouvement de Az első, dévotion qui porte à egy ilyen être kegyességi vers une divinité, irányzat, vers une amely entité valamilyen idéalisée, istenség, ideális adhésion à lény une felé idée, irányul, un idéal, donc érdeklődés, l'amour de Dieu. C'est marqué dans le Larousse. erős Je trouve vonzódás. ça sympa. Szerintem Moi, j'ai trouvé ça nekem ez tetszik. Deuxième point qui est marqué dans le Második Larousse. pont, a Larousse-ban, Intérêt, goût très vif manifesté Érdeklődés, par quelqu'un erős pour une vonzódás. catégorie de choses, pour telle source de valamilyen plaisir, ou de örömforrás vagy satisfaction. Donc c'est megelégedettséget l'amour nyújtó des dolog objets, l'amour de la felé. musique, l'amour Szeretünk dolgokat, du szeretünk théâtre, zenét, l'amour de szeretünk plein színházba de choses comme járni, ça, tout ce qui touche à l'art ou autre, vagy ilyen l'amour szeretjük a des voitures művészetet, par exemple vagy aki aussi. szereti az Voilà, ça autókat, c'est aussi az is la a définition de la szeretetnek a de l'amour definíciója dans le a Larousse. Larousse Le szerint. troisième point qui est Harmadik marqué, c'est pont, affection ou tendresse szeretet, entre les membres gyengédség, d'une même famille. családtagok Donc ça c'est között. l'amour paternel ou maternel. Az apai, az L'amour anyai szeretet des papas például, envers leurs enfants ou des enfants envers leurs apuka, aki parents. szereti a Ça je gyerekeit, trouve aussi génial. és a Et gyerekek quatrième, szeretik a c'est szüleiket. Nekem ez is l'inclination nagyon d'une tetszik. personne pour une És az autre, de utolsó, caractère szenvedélyes passionnel et ou sexuel. Donc bien és sûr, vagy là, szexuális on voit jellegű que c'est l'amour vonzódás entre egy un másik személy homme felé. et une femme. Természetesen egy férfi és Donc, egy nő voilà la közötti définition de szerelem, l'amour. szerelmet írja ez Dans le le. Larousse. Je ne sais pas quelle définition Larousse. vous avez. Ilyen definíciókat vite ad. Nem s'arrêter tudom, à- hogy ti hogyan definiálnátok a szeretetet. Un homme et une femme, tout simplement, qui Ott van s'aiment egy et qui férfi és font egy nő, l'amour. Voilà. akik Et c'est szeretik peut-être egymást, notre seule szeretkeznek. définition de l'amour. Lehet, Mais hogy mi így déjà, definiálnánk a le Larousse nous szeretetet, parle déjà vagy a d'un peu szerelmet. plus de ce que c'est l'amour. A Larousse ennél Et, azért többet. Et je me suis posé aussi cette Ad- question que je viens de vous poser tout à l'heure, mais Én où elgondolkodtam azon, trouve-t-on l'amour? hogy hol találjuk a szeretetet. Alors, est-ce qu'il paraît, on peut trouver l'amour dans les prés? Van, aki azt mondja, hogy a Donc, mezőn j'ai kell entendu keresni a qu'il y a une szeretetet, émission vagy a qui s'appelait comme ça. szerelmet. Volt egy L'amour ilyen est dans le TV pré. adás, vagy Donc, s'il y en a qui műsor, cherchent l'amour, az allez volt voir a dans les prés. címe, À mon avis, hogy vous allez voir des vaches. a szerelem Bon, a mezőn. Hát szerintem a à part mezőn ça, csak je sais pas tehenekkel si találkozol, c'est autre mással chose. nem. Alors, où trouve-t-on l'amour? De hát hol találjuk meg Alors moi je valójában a crois, et szeretetet? voilà, je voulais être honnête avec vous, mais je Szeretnék crois qu'il n'y a pas őszinte de lenni plus grand veletek. amour sur cette terre Szerintem ezen a földön nincsen nagyobb entre un homme et une szeretet, femme. mint ami egy férfi és egy nő Je között crois que létezik. cet amour-là Azt est, gondolom, hogy ez est a tellement szeretet fort, annyira erős, fusionnel. D'ailleurs, la Bible nous dit même que fuzionális, l'homme et la femme egybe deviendront form une seule két chair. ember.
Ugye azt mondja a Biblia, hogy lesznek ketten egy testé, tehát ez nagyon erős ez a szeretet. L'homme et la femme A seront férfi unis, és a ok, nő unis egyé physiquement, lesznek au fizikailag, travers de l'acte, mais a aussi szexuális unis de cœur. aktuson keresztül, de Unis ugyanakkor a d'esprit. szívükben, Unis szellemi dans le értelemben désir, is aussi le désir egyiek lesznek. de vivre leur vie, És d'avoir des projets dans ugyanaz leur a vie. vágy van a Ils szívükben, vont hogy être unis dans együtt éljenek, leur együtt désir de tervezzék az l'avenir, életet, d'avoir des a enfants, jövőt, construire une maison, d'aller en hogy voyage, je gyerekeik sais pas, legyenek, de servir le hogy Seigneur házat au bout du építsenek, monde ou auprès de leurs voisins. vagy Ensemble, szolgálják ils a vont être Urat, unis et je akár a világ crois másik végén, personnellement. akár egyszerűen a Alors c'est fele sûr, ça aurait été barátjukat. facile de dire oui, mais le plus grand des amours, c'est l'amour de Dieu. Bien Persze sûr. mondhatnád, hogy jó, de hát a Mais sur legnagyobb cette terre, szeretet az Isten szeretete. Quelque part, il y a Természetesen cette igen, représentation de cet amour qui de est most fort, én arról is beszélek, intense, hogy itt a Földön qui est mi mutatja meg a legerőteljesebben normalement, qui devrait a être vrai. szeretetet. qui devrait être profond. Ennek L'amour entre un homme egy et une férfi femme. és egy nő között Alors bien sûr que nyilvánul meg c'est a legmagasabb un amour szinten. humain. Et je crois Nyilván ez az que emberi nous tous, szeretet. chacun d'entre nous, autant tous ceux qui sont présents dans cette salle, Azt tous gondolom, ceux qui hogy sont sur le mindannyian, net, akár itt vagyunk, akár nous interneten avons, néztek minket, chacun d'entre nous, ce besoin de se sentir mindannyiunknak aimé. szükségünk van arra, hogy szeressenek minket. Personne ne peut se dire, moi j'ai Mindenkinek pas besoin szüksége van d'amour. erre. c'est Senki vrai. nem mondhatja azt, hogy On a tous nem, nekem nincs besoin de se szükségem a sentir aimé. szeretetre. Nem, on a mindannyiunknak tous szükségünk besoin van aussi arra, hogy érezzük, hogy d'aimer. szeretnek minket, és C'est arra comme is ça. szükségünk van, hogy Dieu nous a mi fait comme ça. szeressünk másokat. Isten Pourtant, nous avons így besoin alkotott meg bennünket. d'avoir l'amour de nos parents quand Persze on a arra pu is l'avoir szükségünk des van, deux côtés. Autant hogy a nous avons szüleink besoin d'avoir szeretetét l'amour de nos megkapjuk, enfants, meg autant arra nous is, avons hogy a besoin d'avoir gyermekeink szeressenek cet amour minket. qui vient nous faire du bien. Ez Et áldás a après, számunkra. inversement, Jót tesz nekünk on ez a a szeretet. ce profond désir, És ce ott sentiment van ugyanakkor az emberben az a lorsqu'on a des mély enfants. vágy, Enfin, en tout cas, j'espère és que vous êtes comme ça. érzés, De les hogyha prendre dans gyerekeid vos bras, vannak, de les embrasser, hogy de szeretnéd leur dire őket que vous les aimez. karjaidban tartani, megölelni, megpuszilni. Ugye nagyon erős, sem benne van az notre a, amour auprès de az ceux que nous aimons le emberben. plus fort, notamment ceux de notre famille. a család felé. Mais est-ce que Paul nous parle De de cet Pál amour-là? vajon erről a Est-ce que szeretetről Paul nous parle de beszél cet amour-là qui est nekünk? un amour qui est, Erről a je dirais, szeretetről, encore ami bien plus grand et bien plus profond? Un amour, je dirais, que nous avons tous besoin de amire connaître. Alors, mindannyiunknak je ne vais pas szükségünk faire une van, grande hogy ezt étude là-dessus. átéljük. Je vous le dis tout de suite, je Elmondom ne suis őszintén, pas hogy Jean-Marie, je nem laisse végeztem ça olyan toute la mély place à biblia Jean-Marie tanulmányozást, pour mint les amit Mais la Bible Jean-Marie parle de Riber trois szokott types d'amour. végezni, Trois de mégis Alors, il y a a Eros. görögben háromféle Voilà, je vais quand szeretet même le van. dire parce que je me Van dis az que ça, Eros, ça fait un peu mieux, quoi. L'amour-passion, az donc az Eros, ez une a, alliance physique entre l'homme et la femme, ugye, justement, c'est egy cet amour-là. fizikai egyesülés l'amour, férfi és a philéo, nő között. Aztán van a L'amitié Phileo, entre deux amis, a második szó, entre des ez a personnes, baráti szeretet, cet barátok amour között áll de son fenn. prochain, d'aller vers Szeretjük l'autre, de az prendre soin de l'autre. embertársunkat, és az arra indít, puis, hogy il y a l'amour megnyíljunk agapao. felé, L'amour segítsük profond. őt. És akkor van a L'amour harmadik vrai. fajta szeretet, az agapé Cet szeretet, amour az a qui- mély és igaz que szeretet, Paul est en train de nous parler, et amiről nous itt allons Pál voir après apostol la is deuxième partie beszél, és de majd ce meg fogjuk texte-là qui látni nous parle a második de la részében ennek définition az biblique de igerésznek, l'amour. hogy mi a Cet amour bibliai qui definíciója a nous szeretetnek. transforme, cet amour Ez qui a nous szeretet, bouleverse, ez minket cet amour átalakít, tout simplement qui nous vient de Dieu. ez megváltoztat, ez Et tant Istentől que nous jön. ne rencontrons pas cet amour agapao, eh ben il va nous manquer quelque chose. És hogyha nem Vous savez, találkoztunk még souvent ezzel on az peut se agapé dire, szeretettel, akkor valami hiányzik az életünkből. l'amour c'est simplement de nous aimer les uns les autres, ça Nem suffit csak annyi a largement. szeretet, van, aki azt Ça mondaná, c'est ha szeretjük les egymást, bases de la vie chrétienne. az már bőven elég. Aimez-vous Ez a les uns les keresztény autres. életnek az Comme ça, alapja. tout le monde serait heureux. És ha ez így történne, akkor mindenki boldog lenne. De ha még meg is Il valósulna manque ez, ce premier commandement qui nous akkor dit, is mais tu aimeras le hiányozna Seigneur valami ton Dieu, toute ton alapvető. âme, toute ta force, az toute ta első parancsolat, hogy szeresd az Urat a te Istenedet teljes szívedből, teljes lelkedből, Quelque teljes part, cet elmédből és amour que nous minden avons besoin de erődből. connaître, c'est cet amour de Dieu qui va Igazából nous erre van permettre après szükségünk, erre az isteni pouvoir aimer szeretetre. ceux qui sont autour de nous. Hogyha mi ezt megtapasztaljuk, akkor mi is képessé válunk arra, hogy a körülöttünk élőket que je vous ai szeressük. parlé tout à l'heure. Mert ez sokkal mélyebb, mint az az emberi szeretet, amiről idáig Nous en avons beszéltem. tous besoin. Et nous Erre avons besoin mindannyiunknak de szükségünk van. connaître cet amour-là, Szükségünk cet van amour arra, hogy qui vient de Dieu. megismerjük ezt Et az je sais que Istentől dans cette jövő salle, tout le monde szeretetet. ne connaît pas cet amour-là. Tudom, hogy ebben a teremben sem que ismeri lorsque mindenki még ezt a szeretetet. Vous vous laissez aimer par Dieu. De én Et arra lorsque bátorítok vous laissez titeket, cet hogy amour agapao engedjétek venir azt, vous hogy Isten remplir. szeressen titeket. Ça vient vous bouleverser. És ha azt Ça megengeditek vient vous neki, transformer. az meg fog változtatni Ça vient vous retourner comme une crêpe. titeket. Úgy megfordít, mint egy Au palacsintát. Nutella, si vous voulez. Mint egy nutellás palacsintát.
Ça vous transforme. Parce que cet amour vient simplement vous montrer combien Dieu il vous aime au-delà de ce que vous pouvez vous imaginer, au-delà de ce que vous avez pu faire, au-delà de toutes les saletés que vous avez pu faire. Akármilyen rossz dolgokat is csináltál életedben, Isten akkor is szeret. És ez tényleg nagyon megváltoztatja az embert. Ki az, kezeket fel, ki az, aki megtapasztalta már ezt az isteni szeretetet? És közületek ki az, aki ezt kiérdemelte? De aki mondjuk úgy érzi, hogy ezt kiérdemelte, az emelje fel a kezét. Van aki hirtelen leengedte a kezét. Láttalak, na majd utána megbeszéljük ezt. Nous avons besoin de connaître cet amour-là. Abszolút szükségünk van arra, hogy megismerjük ezt a szeretetet, ezt az isteni szeretetet. L'amour qu'il y a dans le cœur de Dieu. Azt a szeretetet, ami Isten szívében van. Mais lorsqu'on regarde autour de nous, hogyha körülnézünk, vagy egymásra nézünk, moi je vois que des belles personnes. Én itt csupa szép embert látok, de mindenki különbözik, nem mindenkinek egyforma az orra, nem mindenkinek egyforma a haja, van akinek még van, van akinek már kevesebb, nem ugyanakkor a testmagasságunk, nem ugyanolyan színű a szemünk, és mégis Isten mindannyiunkat egyen-egyenként szeret, úgy, ahogy vagyunk. Moi, Jérémie, je sais que j'ai plein de défauts, mais Dieu m'aime avec tous mes défauts. Hogy milyen sok hibám van, Isten ennek ellenére szeret engem. Persze, azért dolgozik is rajta, hogy ez megváltozzon. És hogyha mondjuk megnézzük a teremtett világot, minden, az egész teremtett világot Isten értünk alkotta. Ce matin, Thibaut nous a montré, il est allé marcher, il a fait une grande marche, je sais plus où, en Suisse, dans une montagne, il y a, je ne veux pas dire de bêtises, 4000 et... Thibaut beszélt arról, Svájcban túrázott valami 4000 méter magasan, és nézte ott a tájat, és azt mondta, hogy milyen hatalmas vagy te, Istenem. Azt szeretnéd meglátni, hogy milyen nagy is Isten. Menj fel a Vogézekbe, tegyél ott egy kis túrát, és meg fogod látni Istennek a teremtését, hogy Isten milyen hatalmas, milyen erős, és hogy mindezeket azért teremtette, mert szeret minket. Az egész világot azért teremtette, mert szeret minket. És ő adott nekünk életet. Mindannyiunknak. Őszintén. Gyereket csinálni könnyű. Nagyon könnyű. Látjuk az eredményt, hát az rendkívüli. Amikor azt látod, hogy megszületik egy gyerek. Az ember ugye elgondolkodik azon, hogyan lehetséges ez? Hogy lehet az, hogy valaki nem látja meg Istennek a nagyságát egy újszülöttben? Hogy lehet az, hogy valaki azt mondja, hogy ez csak a véletlen, hogy nem Isten teremtette és formálta ezt a kisgyermeket édesanyja méhében? Hogy mondhatja valaki, hogy Istennek ez semmi köze nincs? Isten szeretete az, ami által ez a kis lény, akit Isten formált és szeretett, és aki így adott neki életet Isten. Olyan hatalmas az Isten szeretete. Dieu nous dit dans Jean 3:16, et ça nous János connaissons très 3:16-ban bien, Isten azt mondja, nagyon jól ismerjük ezt az verset, hogy monde, Isten annyira szerette a világot, hogy Jézust, a fiát adta, hogy meghalljon mindannyiunkért a kereszten. Isten annyira szerette a világot, annyira szeretett minket. Ki az, aki közülünk, most őszintén, odaadná a fiát? Én inkább saját életemet adnám oda, mint hogy a gyerekem életét adjam oda. Senki nem adná oda a fiát. Tehát látjuk azt, hogy Istennek az irántunk való szeretete túl van azon, mint amit képesek vagyunk felfogni, megérteni. Én nem állítom, hogy tökéletesen ismerem Isten szeretetét, hanem szeretném napról napra egyre jobban felfedezni. Szerintem mindannyian így vagyunk. Nem állunk meg azon a szinten, amennyit eddig megismertünk belőle, hanem szomjazzunk arra, hogy egyre többet ismerjünk meg Isten szeretetéből. Alors ça c'était quelque part le texte que je vous ai lu tout à l'heure, c'est la première partie que Paul a partagé aux Corinthiens. Dans la deuxième partie, a második részben nous découvrons felfedezzük, ce que c'est réellement l'amour, enfin. Hogy mi is valójában a szeretet. Dans le dictionnaire biblique, a bibliai szótárban, ami maga a Biblia, nous allons voir la définition de l'amour. Látni, hogy mi a szeretet definíciója. 1 Korintus 13:4-től olvasom. Nem az irgalmasságot, hanem a szeretetet fogom mondani.
A szeretet hosszú tűrő, kegyes, vagyis úgy tele van jósággal, jóságos. A szeretet nem irigykedik, a szeretet nem kérkedik, nem fogalkodik fel, nem cselekszik képtelenül, vagyis nem tesz semmi tisztességtelen dolgot, nem keresi a maga hasznát, nem gerjed haragra, nem rója fel a gonoszt, vagyis nem feltételez rosszat. Nem örül a hamisságnak, az igazságtalanságnak, hanem az de együtt örül az igazsággal, mindent elfedez, vagyis mindent megbocsát, mindent hisz, mindent remél, mindent eltűr, mindent elvisel. A szeretet soha el nem fogy. Micsoda definíció ez? Na ez az Isten szerinti szeretet. Ez egy tökéletes szeretet. Quand même, je sais pas si vous ça fait la même chose, mais moi ça me fait mal aux oreilles quand même. Nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, de azért ez kicsit kemény ez az igerész. Nehéz azért ezt igazán meghallani. Ugye mindenki lehajtja a fejét ilyenkor. Hát nagyon szép igerész ez. Olyan könnyű elolvasni. De amikor az ember próbálja ezt magára vonatkoztatni, akkor vajon elmondhatjuk-e magunkról? Vagy vajon lehetséges-e ilyenné válni? Valaki mondhatja magáról, igen, én ismerem Isten szeretetét. Jó, ha ismered Isten szeretetét, akkor te türelmes vagy, tele vagy jósággal, nem vagy irigy, nem kérkedsz, nincs benned büszkeség. Akkor most csináljunk egy kis tesztet. Saját nevemet fogom oda behelyettesíteni. Természetesen én most a saját nevemet teszem oda, de ti is oda tehetitek a saját neveteket. Akkor olvasom így a szöveget. Jérémi hosszú tűrő, vagyis türelmes. Ki mondta ezt? Jérémi tele van jósággal. Van, aki szerint azért ebben van valami. Egy pici azért van. Jérémie n'est point envieux. Szeretet nem irigykedik. Seul Dieu sait. Ezt csak Isten tudja, ez így van. Csak az Úr tudja. Justement, c'est ça le problème. Pont, hát ez a baj, hogy az Úr tudja. Jérémie ne se vante point. Jérémi nem kérkedik. Jérémi nem büszke. C'est un vrai problème. Na ez tényleg probléma. Jérémi nem tesz semmi tisztességtelen dolgot. Jérémi nem keresi a maga hasznát. Jérémi nem gerjed haragra. Jérémi nem rögje fel a gonoszt. Nem feltételez rosszat. Saját neveteket tegyétek oda, ne csak az enyémet. Jó, ti is csináljátok meg ugye ezt. Különben könnyű nektek így. Szóval, összefoglalva, értitek, hogy mire akarok kiukadni. Lehetetlen akkor ezt így felolvasni, som, hogy azt mondjam, hogy hát igen, Isten szeretete bennem már tökéletessé vált, sikerült. Én türelmes vagyok, tele vagyok jósággal, egyáltalán nem vagyok, nincs bennem semmi büszkeség. Ez kicsit olyan kétségbejtő, amikor ezt így felolvasom. Uram, hát tudsz velem még valamit kezdeni? Gondolom, ti is így vagytok vele. Azért beszélünk róla. Tudtam, hogy ti is hasonlóak vagytok, mint én. Biztos ismeritek ezt a kis játékot. Mondjuk, azt is megtehetnénk, hogy nem a saját nevünket tesszük oda, hanem Jézus nevét. Lorsque tu rencontres Jézus, lorsque tu vis quelque chose avec lui, lorsque il vient sur le chemin de ta vie, tu viens rencontrer cet amour parfait. Akkor találkozol te is ezzel a tökéletes szeretettel. Akárhány emberrel, férfival, nővel találkozhatsz, születésedtől egész halálodig, soha senkivel nem fogsz találkozni, akinek ilyen mély, ilyen nagy, ilyen dicsőséges szeretete lenne, aki ténylegesen megváltoztat, átformál téged és meggyógyít téged ilyen szeretettel, ami által új teremtéssé válhatsz. Jézus, hosszú szívű, Jézus, tele van jósággal, Jézus nem irigykedik, Jézus nem kérkedik, Jézus nem fogalkodik fel, Jézus nem tesz semmi tisztességtelen dolgot, Jézus nem keresi a maga hasznát, Jézus nem gerjed haragra, Jézus nem rója fel a gonoszt, nem feltételez rosszat, Jézus nem örül az igazságtalanságnak, de Jézus együtt örül az igazsággal. Jézus
mindent megbocsát. Jézus mindent hisz. Jézus mindent remél. Jézus mindent elvisel. Jézus soha el nem múlik. Donc quand je lis ça, quand je fais ce constat-là, si je mets mon prénom, hogyha a saját nevemet teszem bele ebbe a listába, kicsit csikorog a dolog itt-ott. Alors je dis pas partout, on peut quand même pas se flageller quand même, hein. Des fois on peut être pas mal dans certains endroits. Jó, lehet, hogy az ember azért néhány területen nem annyira rossz, tehát valamennyire elérte ezeket. Ça me montre. Si ce Jésus-là de ha ez a Jézus est tellement rempli d'amour, ennyire tele van szeretettel. Donc ça veut dire que si je m'approche de lui, az azt jelenti, hogy közeledek hozzá, hogyha ragaszkodom hozzá, hogyha találkozok vele, és engedem, hogy az ő igéje, szeretete betöltsön engem, az azt jelenti, hogy akkor én is megváltozzak, én is átalakuljak. Ça veut dire qu'il est capable de venir faire une œuvre au plus profond de mon cœur. Parce que je sais que de mes propres forces à moi, elvégezni ezt a munkát, mert tudom, hogy én a saját erőmből számomra lehetetlen, hogy ezt a szeretetet átéljem. A múltkor otthon javítgattam valamit, és akkor jött egy telefonhívás, menjünk ki egy családhoz, ahol az apuka haldoklik, lehet, hogy már csak néhány órája, vagy néhány napja van hátra, hamarosan eltávozik ebből az életből, olyan súlyos áttétes rákja volt. Felkészültünk a feleségemmel, és elindultunk. Akkor már azért későre járt, este 10 óra volt, mert később kaptuk ezt a telefonhívást. Fogtam a gitáromat, a Bibliámat, és azt mondtam, hogy egy olyan emberhez megyek, aki ismeri Jézust, szereti Jézust, úgyhogy akkor dicsőítjük majd ott Istent, elővesszük az igét, és hogyha Isten hazaviszi, akkor hadd menjen nyugodtan haza. És mikor odaértünk, gondoltam 2-3 ember lesz szó, mikor odaértünk, már 40 ember ott volt. Teljesen tele volt a ház. Mindenkinek köszöngettünk, valahogy bejutottunk nagy nehezen. George-ig, a testvérünkhöz, George-hoz hozzáférjünk. Aztán fogtam a gitáromat, elkezdtünk énekelni. És abban a kis lakásban elkezdtünk dicsőíteni, elővettük az igét, beszéltünk Istenről, az örökkévalóságról. Csodálatos volt. Az volt a szép az egészben, hogy milyen szeretettel vettek körül a családja, ott voltak az unokái, a dédunokái, unokatestvérek, szóval az egész család olyan csodálatos volt, hogy ott apuka vagy nagypapa ágyánál ott áll az egész család. De a legfantasztikusabb az volt, amikor George arcára néztem. Egyszerűen sugárzott az arca. És mondom, ez a George valóban találkozott Jézussal. Ez a George, az élete tényleg megváltozott. Egyszerűen sugárzott belőle valami a halálos ágyán. Hát valójában, hogy ránéztünk, nekem úgy tűnt, hogy nincs is olyan rossz bőrben. Lehet, hogy még egy pár évig is élhet. Mais il était juste resplendissant. De egyszerűen tényleg sugárzott ez az ember, és arra gondoltam, hogy amikor Istennek a szeretete belép valakinek az életébe, akkor tényleg konkrétan és igazán megéli az ember ezt a szeretetet, akármilyen életkörülmények között is vagy. És akkor még a Zsózsa azt mondja ott, hogy hát, amire még vágytam volna, szerettem volna még bemerítkezni. Hát mondom, mit csináljunk? Hát felajánlottuk, hogy hát akkor holnap még bemerítkezhetsz. Úgyhogy akkor másnap 6-ra visszamentünk, ott már akkor nem 40-en voltak, hanem volt vagy 60-70 ember. Tényleg nem számoltam meg, de full tele volt a lakás. A nappaliból kivittük az összes bútort, felállítottunk ott egy ilyen bemerítő medencét, és be is merítkezett. Még azon a napon rendkívüli volt. Mais c'est juste parce que, enfin juste, c'est quand des personnes rencontrent Jésus, cet amour vrai. Tényleg, amikor emberek találkoznak Jézussal, ezzel az igazi, mély szeretettel, akkor megváltozik az életük. Én nem tudom, hogy te hogy vagy ezzel, nem tudom, hogy te, neked milyen az életed,
si tu fais ce choix-là, keresztül, de ha meghozod ezt a döntést, hogyha meg akarod ismerni ezt a tökéletes szeretetet, amit az ember nem tud megérteni, ez nem egy emberi szeretet, hanem ez egy isteni szeretet, akkor biztos vagyok benne, abszolút biztos vagyok benne, hogy Isten téged is meg fog változtatni. át fogja alakítani, formálni az életedet. Je vais pas le relire parce que le temps passe vite, mais la première partie de ce texte-là, az első része ennek a il est dit si je parlerai la langue des hommes et des anges, si je n'ai pas l'amour, je n'ai rien. Et quand j'ai réfléchi à ça, je me suis dit, mais Jésus lui-même, il parlait la langue des hommes et des anges. Tehát azon gondolkodtam, hogy Jézus maga beszélt emberek és angyalok nyelvén. Jézus saját maga proféta volt, ismerte a jövőt, és mindannyiunk jövőjét is Dès l'âge de 12 ans, il était auprès du temple où tous les anciens, les sages étaient étonnés de sa connaissance. Jésus lui-même, pourtant il n'avait rien. Mais Jésus a multiplié les pains et les poissons et a donné à manger à des foules. Jésus lui-même a donné sa vie pour chacun d'entre nous. Donc cet amour parfait de lequel nous parle la Bible, dans 1 Corinthiens 13, au premier passage que je vous ai lu, beszél az első részben, felolvastam nektek. On a vu au travers de ses actes, au travers de ce qu'il faisait, qu'il était rempli de l'amour de Dieu. Azt, hogy ő tele volt Isten qu'il était rempli de la puissance de Dieu. Tele volt Isten C'est que Jésus était la représentation de Dieu sur terre, de l'amour de Dieu sur terre. Isten szeretetét képviselte a földön. Et partout, lorsqu'il a rencontré des hommes et des femmes, és amikor ces hommes et ces femmes ont été bouleversés. Pourquoi? Találkozott, akkor ezeknek az embereknek megváltozott az élete. Miért? Mert annyira tele volt szeretettel. Ne regardez pas à l'apparence. Ne regardez pas au nombre. Ne regardez pas à l'état de la personne. Il a su s'arrêter pour un pauvre mendiant aveugle. Il a su mettre sa main sur le lépreux que personne surtout ne voulait toucher. Il a su pardonner à cette femme pécheresse. Jésus a su pardonner à ce soldat. Jésus a su bénir autant les pauvres que les riches. Áldani szegényeket, gazdagokat egyaránt. A Biblia azt mondja, hogy Jézus soha senkit nem utasít el. Soha senkit. Tehát az 1 Korintus 13-ban, az első igeversekben azt látjuk, hogy Jézus megmutatta, hogyha tele vagyunk ezzel a szeretettel, akkor mi is meg fogjuk látni Isten dicsőségét. Akkor igen, mi is átélhetünk csodákat, emberek átadják az életüket Istennek, és átmennek a halálból az életbe. De a legfontosabb az, hogy mindezeket az Istentől kapott szeretet által tegyük, hogy legyünk tele ezzel az Isten szeretettel. Mert hogyha szeretet nincs bennem, akkor nincs semmi. Most a keresztényekhez akarok szólni, akik már Jézusban bíznak. Mi mire törekszünk? Mi szeretnénk hatalmat. Szeretnénk erőt. Szeretnénk csodákat átélni. Hogyha százak térnének meg. Én nem azt mondtam, hogy ez nem jó. Hiszen mindannyian vágyunk ezekre. De a szívünk mélyén mi az igazi motiváció? Miért tesszük ezt? Azért, mert irgalmasak vagyunk, mert szeretünk. Szeretjük azokat, akik ott vannak körülöttünk. Most nem csak így leckéztetni akarnak titeket, osztani az ész. Ezekről az üzenet elsősorban hozzám szól. És én is kérem az Urat, hogy Uram, add meg nekem ezt az együttérzést, ezt a szeretetet. Közben szeretném kérni a zenészeket, hogy gyertek fel a színpadra. Uram, add meg nekem azt, hogy olyan legyek, mint te. Tudjátok, amikor Jézus meggyógyított egy beteget, akkor ő nem a betegségen könyörült meg. Nem a bénaságán könyörült meg, hanem az emberen könyörült meg. A szíve, annak az embernek az örökkévaló sorsa foglalkoztatta Jézus. Amikor látott egy beteget és meggyógyította, és megnyilvánul Isten ereje, akkor nem csak ennyit látott, hogy jó meggyógyítom, hanem látta azt az embert, látta, hogy mennyit szenvedett. És valóban Isten ereje megnyilvánult Jézus szolgálatában, de ez mindig szeretet által volt. Jézus était ce Dieu puissant sur la terre
hatalmas Istenként, nagy erővel jelent meg a Földön. És ugyanakkor kijelentette Istennek a szeretetét. Tegyük fel magunknak a kérdést, hogy mi hogy vagyunk ezzel? Lehet, hogy óriási tudásunk van, sokféle szellemi ajándék működik az életünkben, és emiatt rendkívüli dolgokat élhetünk át. De a Biblia azt mondja, hogy ha szeretet nincsen benned, akkor semmi vagy. Most nem akármilyen szeretetről van itt szó, hanem Isten szeretetéről. Arról a szeretetről, amelyik megváltoztatja egy embert. Ezzel az igerésszel szeretném befejezni. Számomra azt gondolom, hogy ez nagyon fontos mindenki számára, akik itt vagyunk. Amikor Jézus a 12 apostolnak kiküldte, hát nekünk is szól ez a küldetés. Máté 9:35-37. És körüljárta Jézus a városokat, a falvakat, tanítva azoknak zsinagógáiban, és hirdetve az Isten országának evangéliumát. És gyógyítva mindenféle betegséget és mindenféle erőtlenséget a nép között. Ez nagyon, nagyon szép idáig, de hogy mondja tovább? Ugye itt Jézusról van szó. De amikor pedig látta a tömeget, könyörületességre indult rajtuk. Miért? Mert el voltak gyötörve és szétszórva, mint a pásztor nélkül való juhok. Jézus könyörült rajtuk, könyörületességre indult. Tele volt szeretettel. Az evangéliumot prédikálta, csodákat tett, Isten dicsőségét megélte, de a szíve, az ő motivációja. Mi az, ami belülről mozgatta őt? Az, hogy amikor látta a sokaságot, látta azt, hogy mennyire el vannak gyötörve, el vannak veszve. Nem tudták, hogy miről szól az életük. Nem volt pásztoruk. Milyen világban élünk ma? Nyissuk ki a szemünket. Nézzünk egy kicsit körül. Hány embert látunk ma magunk körül, aki ugyanígy el van gyötörve, el van veszve, pásztor nélkül él. Egyedül vannak. És közben tönkreteszi őket ez a világ. Mi hogyan nézünk az emberekre? Mi történik a szívünkben, amikor erre gondolunk? Olyanok vagyunk, mint Jézus? Hogy könyörületességre indulunk? Az imádságunkban hogy imádkozunk? Uram, add nekem a te ajándékaidat, adj nekem hatalmat, hogy tudjak profétálni, ismeret beszédével szolgálni, és meggyógyuljanak a betegek. És persze én bátorítlak, hogy imádkozzatok mindezekért. De vajon az imádságunk ott van az is, hogy Uram, add a te könyörületességedet, a te szeretetedet nekem. Szeretném mindezeket, de tudom, hogy ha nincs bennem szeretet, akkor nincs semmi. Vajon így imádkozunk? Nézzétek ezt az igerést. 37-es vers, Máté 9:37 szól. Akkor mondta Jézus az ő tanítványainak, az aratnivaló sok, de a munkás kevés. Kérjétek azért az aratásnak urát, hogy küldjön munkásokat az ő aratásába. Ez nem csak Jézus megbizatása volt, hogy könyörüljön az embereken. Nem csak az apostoloknak szólt ez a megbízás, a 12-nek, hanem ez mindannyiunknak szól, aki szeretjük Jézus. Ez a küldetés mindannyiunknak szól. Mert körülöttünk olyan férfiak és nők vannak, akik elvesznek. Körülöttünk olyan férfiak és nők vannak, akik el vannak gyötörve. Levertek, elveszettek. És ezen a helyen is ma este vannak olyan emberek, akik el vannak gyötörve, el vannak veszve, és nem tudják, mit kezdjenek az életükkel. Ahogy hallottuk. Van, aki a kokainban, van, aki az alkoholban, van, aki más függőségben van elveszve. Jézus viszont kitárja a karját. Jézus most szól hozzád ma este, és azt mondja, hogy szeretlek, és az én szeretetem, az irántad való szeretetem
megváltoztathatja az életedet, ha elfogadod. Ez a tökéletes szeretet. Ez gyógyít és megváltoztat. Jézus ma este feléd is kinyújtja a kezét, és azt mondja, jöjj hozzám, és akkor te is átéled majd ezt a szeretetet. Csukjuk be a szemünket. Alors peut-être que ce message lehet, hogy ez az üzenet est venu percuter ton cœur. Megérintette a szívedet. Peut-être que au travers de ces quelques mots, lehet, hogy tu as pu recevoir cet amour. Megéreztél valamit ebből a szeretetből, hogy Isten mennyire szeret téged. Peut-être que ce soir tu as ressenti quelque chose au plus profond de toi-même. Éreztél valamit a szíved mélyén. Ezt a melegséget. Quelque chose qui se passait où tu n'arrives pas forcément mettre les mots dessus. Lehet, hogy nem tudod megmagyarázni, hogy mit történik benned. Csak azt szeretném mondani neked, hogy Jézusnak a szeretete az, ami itt van. Qui veut te bouleverser. És meg akar változtatni, át akar formálni, meg akar szabadítani. Qui veut te libérer. Meg akar szabadítani. Et j'aimerais juste ce soir te permettre szeretném, ha ma este faire ce pas. Megadni ezt a lehetőséget, hogy megtegyétek, meghozzátok ezt a döntést. És kimondjátok azt, hogy én akarom ezt a Jézust, én akarok találkozni ezzel a Jézussal, meg akarom ismerni ennek a Jézusnak a szeretetét. Szeretném, hogyha az én életemet is megváltoztatná. Hogyha erre vágysz, hogyha ezt szeretnéd, akkor kérlek, hogy ott, ahol vagy a helyeden, emeld fel a kezedet. Emeld fel a kezedet. Látom, hogy többen felemelték a kezüket. És akkor utána le is teheted. Tiens-toi là devant Jésus. Dis juste à Jésus, Jésus, j'ai besoin de toi. Jézusnak azt, hogy Jézus, szükségem van rád. Dis-le dans ton cœur, dis-le à haute voix, fais comme tu veux, mais dis à Jésus, mindegy, je veux te rencontrer, je veux connaître cet amour-là. Jézus, szeretnék veled találkozni, át akarom élni ezt a szeretetet. Dis-lui ce soir. Mondd el neki. Et j'aimerais vous permettre à tous ceux qui ont levé leurs mains, si vous le voulez, sentez-vous libre. Mindazoknak, akik felemelték a kezüket. Si vous le voulez, nous allons tous nous lever ensemble d'ailleurs. De kérlek, hogy majd mindannyian álljunk fel. Tehát, hogy akik most felemelték a kezüket, egyszerűen csak gyertek előre. Szeretnénk értetek imádkozni. A pásztorok imádkozni fognak értetek. Azért, hogy Istennek a szeretete betöltsön titeket. Imádkozni fogunk azért, hogy megízleljétek ezt a szeretetet, ami megváltoztatja, és felszabadítja az ember életét. Ne féljetek, gyertek előre. Mike, légy szíves, te is gyere előre. Restons dans la prière. Restons dans la prière. Imádkozzunk. Alléluia, Jésus. Amen. S'il y en a d'autres qui veulent se lever, n'hésitez pas à venir. Ha még más is szeretne előre jönni, gyertek csak nyugodtan előre. Mais si vous vous avancez, tenez-vous là devant Dieu. És hogy jöttök előre, most nem emberek előtt, hanem Isten előtt álltok. Csukjátok be a szemeteket, és szólítsátok meg Jézust szívből, mert Jézus itt van ma este. És szeretne cselekedni az életetekben, és meg akarja mutatni a szeretetét. Úgyhogy testvérek majd imádkoznak, értetek. Úgyhogy kezdjetek el is, imádkozni azokért, akik előre jöttek. Még itt is van hely. Vannak itt még segédpásztorok, ti is gyertek előre, légy szíves. Az egész gyülekezet imádkozzon. Az egész gyülekezet emelje fel a hangját. És énekeljünk. No, il n'existe pas arról szól a dal, hogy nincs olyan nagy szeretet, és olyan csodálatos szeretet,
mint az én megváltom szeretete irántam. Nincs már szükségem semmire, mert ő benne megtaláltam mindent. És érzem, hogy a jó pásztor szeret engem. Juste parler à tous ceux qui sont là ce soir. És most szeretnék mindazokhoz szólni, akik itt vagytok ma este. Ils ont besoin de laisser l'amour de Dieu. És akik tudjátok, remplir leur cœur parce qu'ils sont rentrés dans une religion, ils sont rentrés dans une façon de faire en n'ayant plus aucune compassion pour ceux qui sont autour d'eux. Lehet, hogy csak vallásos vagy, J'aimerais ce soir que vous puissiez simplement poser votre main sur votre cœur. Ha így vagy itt, akkor tedd oda a szívedre a Si kezedet. vous savez que votre cœur s'est endurci, tudod, hogy megkeményedett votre a cœur est szíved, devenu insensible és olyan érzéketlenné face à vált a tous ceux qui se szíved, perdent autour de vous, même peut-être à ceux de votre famille. Nincs benned könyörületesség, körülötted élő, elveszett emberek iránt, akkor ha így vagy, akkor tedd a kezedet a szívedre. Szeretnék értetek is imádkozni. Azért, hogy ez a szeretet megérintsen titeket, átjárjon titeket, és ez a könyörületesség, Jézusnak a könyörületességét megkaphassátok. Seigneur, merci parce que tu vois toutes les mains qui sont posées sur les cœurs. Te látod azokat, akik a szívükre teszik a kezüket. Imádkozom, Uram, hogy jöjj, mettre à nouveau ce feu du premier amour, és mettre à add újra nouveau az ce első feu, szeretetnek Seigneur a Jésus, tüzét, qui Úr les emmène, Jézus, Seigneur, à avoir cette compassion, à avoir hogy cet amour megkapják qui az én vient de testvéreim toi. újra ezt a könyörületes, Seigneur, szerető comme le dit ce szívet, texte, ahogy abban az igerészben is olvastuk. toute la connaissance, Hiába le van savoir, teljes ismeretem, l'intelligence. hiába vagy Nous avons beau értek tout connaître olyan sur sok toi, mindent, hiába mais si nous tudok n'avons pas l'amour, sok alors nous mindent n'avons rólad, rien. de hogyha nincsen bennem a te szereteted, akkor nincs semmi. Imádkozom, Uram, hogy ma este jöjj és ébreszd fel a szíveket, azok a szíveket, amelyek megkeményedtek, hadd legyenek olyanok, Uram, mint az agyag a te kezedben. Azok a szívek, amik érzéketlenné váltak, hadd kapják meg újra azt a szeretetet, amit te, Szent Szellem, ad az emberi szívbe. Seigneur, c'est toi qui les bénis, c'est toi qui les rafraîchis. Áld meg őket, frissítsd fel őket. Seigneur, c'est toi qui leur fais du bien, tu enlèves la áld meg crainte. őket, vedd el tőlük a félelmet. Dans les cœurs. Minden félelmet vegyél el a szívekből. Imádkozom, Uram, áld meg őket, és cselekedj az életükben. Köszönök mindent, Uram. Minden dicsőség és hála a tiéd, legyél áldott. Amen.